nevelésről mindenki szól s okoskodik, s hasznát, sőt szükségét átlátja, de magára s másokra nézve mi hasznot von belőle? Hány tud élni magához s körülállásihoz képest? Nézzünk körül. Magyar birtokosink, kivált a dúsabbak közt hány a jó gazda, törvényértő, szónok, hazaismerő, honvédő? S nem mind ezt kellene mesterségünk szerint tudnunk? Mi döntán sok más egyébhez inkább értünk, s azokban pedig csak mellesleg, s félszegen, vagy éppen nem vagyunk jártasok. Erről azonban nem mindenki tehet, mert némelyeket szinte már gyermekkorunkban kell tanulnunk, s ha nem tudjuk, szüleink hibája. Mindig csak azon kötelességekről szólunk, melyekkel szüleinkhez köttetünk, azokról soha, vagy ritkán, melyekkel gyermekünk iránt tartozunk, holott ezek még szentebbek. Hála az egeknek, hogy szüleim, kiknek áldom hamvait, ezt éppen úgy hitték, s azért így szó illik is ajkaimra. Ha kötelességünk háládatosaknak lenni lételünkért, mely előttünk tán nem is kívánatos, s azért, mivel éhen nem hagytak halni, vagy mivel mint egy agárkölyket messze a háztól kozdba adtak, ahogy 14. Lajos híres idejében volt szokás, nem 100-szor nagyobb kötelességünk-e oly lényről gondoskodnunk, melyet mi idéztünk létbe, s melynek szerencséje s nyomorúsága nagy részint kezünkben van. A nevelés, s kivált az első benyomások bámulandó következésűek. Úgy, hogy annak híja, s ezeknek ereje miatt sokan se lelki, se testi javaikkal bölcsen élni nem tudnak. Gyakorta a legszorosabb szükségeikhez tartozó ismeretekben szűkölködnek, s azáltal természetesen oly kábultságba, s végre oly nyomorúságba jutnak, mint azon mesteremberek, kik mesterségeket nem értik. Kidob el kenyeret közülünk kész akarva, s ha a zsemje belét vagy kenyérhéját elvetjük is, nem rendül-e meg bennünk valamely érzés, mintha nem jól cselekednénk, s inkább titkon dobjuk félre, vagy zsebünkbe dugjuk, mint sem más előtt hajítanunk el. És miért? Mert dajkánk mondá egykor, kenyeret vesztegetni nagy bűn, stb. S való is magában a dolog, hogy Isten áldását elhajítani nem kell, mert azzal a szegény élhet, stb. De az különös, hogy tán éppen az, ki egy darab kenyér elvetésén szinte megdöbben, 100 000, melyekért még annyi kenyeret lehetne vásárlani, legkisebb megilletődés nélkül szór ki. S miért? Mert későbbi dajkái, szülei, tudni illik, s nevelői nem voltak, vagy nem mondták neki, pénzt, vagyont kivetni bűn. S ha mondták is, nem oly jó móddal, s aggódó nyájassággal mondták, mint az első dajkája éneke zengé fülébe. Mi fekete színhez kapcsoljuk a gyász ideáját, a kínaiak fehérhez, mert kedvesinket mi fekete öltözetben sirattuk, s láttunk sírni másokat, ők fehérben. S nincs oly okoskodás, oly önmeggyőzés, oly erő, mely kisdetkorunk első behatásait kiírthatná. Hány észrevételre áld mindez alkalmat, s kivált oly szülékben, kik magukat nem úgy sokszorozzák, mint az állatok, hanem az ember méltóságát is fenn akarják tartani. Életbe léptünkkor mindent elkövetnek elgyengülésünkre. A tiszta levegőt tőlünk elzárják, mintha méreg volna. Tej helyett levesekkel fullasztanak, s a természet útjától, mely közel van hozzánk, egészen eltávoznak, mert azt igenis távol keresik. Később ideinkben pedig szinte mindenre tanítnak, csak életbölcsességre nem. Vagy kirekesztőleg lelki tulajdonainkat, vagy egyoldalúlag csak testi tehetségeinket élesztik, s gyakorolják, mintha egyedül lélek, vagy csupa test volna személyünk. Isméreteinket s ügyességeinket is nem annyira idomítják valódi haszonvételre, hanem csak hogy meglegyenek, mint ama filigrán remek, melyet csak nézni lehet, mert haszonvétel által ketté törnék. Sem azon könyvtudós, ki testével tehetetlen, sem azon gimnaszta, ki lelkének hasznát nem tudja venni, nem tökéletes ember. Mind testi, mind lelki tehetségeknek teljes idomzatban kell kifejve lenniek, hogy az ember a lehető legnagyobb tökéletességre emelkedhessen. A lélek úgy megkívánja az eledelt, mint a szív s a test, s az is elbágyad, elhervad anélkül. Úgynevezett világba léptünkkor, mintha azelőtt abból kirekesztve lettünk volna, s azért abban nem ritkán úgy is lépünk belé, mintha a holdból jönnénk, annyi balszokásra találunk, s annyi bévet életrendszabásra, melyeknek alapjuk nincs, de melyeket igaznak tartanak,
s tán mi is tartunk, mert mindenkinek száján forognak, hogy természetesen vagy mi is a többiekkel egy sorba járni vagyunk kénytelenek, vagy víz ellen úszóknak tartatunk. Az én fiaim társaságokba, teátrumokba, stb. Nem fognak menni, minek előtte iskoláikat nem végezték el. Így okoskodnak gravitásszal sokan. És a köznép, mivel azt már sok okos embernek tartatott úri személy mondá, még ugyan egészséges belátás és elrendelésnek tartja. Midőn csak egy kis részrehajlatlan fontolgatás után is épp oly nevetségre méltós, természettel összeütköző nevelésmódnak leljük, mintha az anyaveréb fiával csak esztendős korában próbálgattatná a repülést, s a róka a megnőtt korú kölykével a ravaszkodást, stb. Nem. Az embernek esni kell, és sokszor esni, míg maga lábán állni tud. Essék tehát inkább akkor, míg teste gyenge, de hajlékony. Csontjai vékonyak, de engedők. Minden törés vagy seb, akár testi, akár lelki, nem oly veszedelmes akkor, mint meglett korunkban. Tapasztalást pénzért venni, vagy hagyományképpen kapni nem lehet. Fizetni kell azért mindig és mindegyiknek. A különbség csak az, hogy az egyik minden testi szerencséjét s lelki egész nyugalmát veszti a tapasztalási alkuban, másik pedig a veszedelmes vásárból még birtokának jobb részét megmenti. S nem ez a nevelés célja. Minden törekedésünk nem a szerencséneke, vagy ha az egek azt megtagadják, legalább a megelégedésnek elérése. S idomlásunk az élethez vajon eszközli, vagy elősegíti-e ennek elérését?